Az észak-magyarországi régió egyik legnagyobb illegális szesz forgalmazóját iktatták ki a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai a napokban. A 12 helyszínt érintő nyomozás és a házkutatások eredményeként kiderült, hogy az elkövetők házilag pancsolt szesszel kereskedtek több megyében is. A nyomozással egy időben a pénzügyőrök jövedéki ellenőrzéseket is végeztek. A helyszínen az adóhatóság szakértői kimutatták, hogy a szesz szennyezett, emberi fogyasztása alkalmatlan. Minden bizonnyal az észak-magyarországi régió egyik legnagyobb illegális szeszforgalmazóját iktatták ki a NAV pénzügyi nyomozója a napokban. A tömény szeszt ketten éppen egy garázsban fejtették tartályokban rajtaütéskor. Akár 75 hektoliter alkoholos ital is piacra kerülhetett volna abból a pancsolt alapanyagból, amit polgáron találtak. 12 helyszínt érintett a nyomozás és a házkutatás, melynek eredményeként kiderült, hogy az elkövetők házilag pancsolt szesszel kereskedtek több megyében is. A helyszíneken nyomozók és jövedéki járőrök ellenőriztek egyszerre, illetve a helyszínen a NAV szakértői intézetének mobil laborja is kimutatta, hogy a szesz szennyezett, emberi fogyasztásra alkalmatlan, aceton és metilén a származékokat is tartalmazott az alkohol. A nyomozók a füzetekben megtalálták az eladási listákat is, amelyekből kiderült, hova kerülhettek a házi gyártású italok. A vevők kiléte és az eladott mennyiség elemzése még nem zárult le. A 3000 liter lefoglalt alkohol nem volt halálos mértékben mérgező, azonban élő sejtekre káros, emberi fogyasztásra alkalmatlan volt. A tetten ért elkövetőket gyanúsítottként kihallgatták a nyomozók orgazdaság miatt. Egyikük előzetes letartóztatását, másikuk házi őrizetét rendelt el a Debreceni Járásbíróság. A jövedéki bírság mellett a bűncselekmény elkövetése miatt akár 5 évig terjedő szabadságvesztésre is számíthatunk. Ezekkel a gépekkel a 30 hektoliter alapanyagból több mint kétszeres mennyiségű alkoholos italt lehetett volna előállítani. A Nemzeti Adó és Vámhivatal Észak-Magyarországi Bűnügyi Igazgatóságának miskolci nyomozói költségvetési csalás és orgazdaság gyanúja miatt folytatnak nyomozást.